Monda Lajos a nagy király. Eredj szolgám, Lacfi Endre, küldj parancsot, mint a villám, kös nehéz szabját övedre, a tatártól nagy veszélyben forog moldva, ez a véghely, a tatárra veled menjen, 10 000 lófő székely. Kél Budáról, Lacfi Endre, veci útját Nagyváradnak, Köles termő Kunság földén, jó csatlósi áthaladnak, Várad Kövecses utcáin, lovuk, acél, körme, csattog, messze fénylik a sok fegyver, messze döng a föld alattok. Hallja László a templomban, kőrös víznek partja mellett, visszatér szemébe a fény, kebelébe a lehellet, koporsója kőfedelét, nyomja szinte 300-at, ideje már egy kevéssé szellőztetni a szűk házat. És megindul ki a térre, és irányát vészi jobbra, hol magasan felsötétlik ércbűl öntött lovak szobra. Táborról megérzi a mély, szontból nyerít úgy köszönti, meglászkódik a nagy ércló, s érclovagját földre dönti. Egy ugrás a kálvárja, s 9 a király hágó, hallja körme csattogását, a vad székely és a csángó, ám a lovat és lovagját élő ember nem láthatja. Csodálatos, de csodákat szül az Isten akaratja. 3 teljes álló napig vívott a pogánnyal Lacfi, nem volt kevés a székely szív, de kevés a székely harcfi, míg a tatár több, mint folyva, vagy mint a puszták fövénye, viaskodik, nyilát szórja, besötétül a napfénye. Már a székely alig győzi, már veszélyben a nagy szászló, de fölharsog a kiáltás, Uram Isten és Szent László, mint oroszlán víj a székely, megszorítva, nem megtörve, most a vércen láthatatlan csattog a nagy ércló körme. Sokat elütt gyors futtában a repülő, kurta csákány, sok kis embosztul helyéből. Magarabb lesz lova zsákpány, foglyul esett a vezér is, átlamozd egy alázatja, nehéz sebben vére elfoly, életét meg nem válthatja. Fel Budára, Lacfi Endre, számos hadifoglyot indít, annyi zászló, annyi préda, ritka helyen esik, mint itt. Rakkötélen a tatárság, félelemtől még mind reszket és vezeklik, és óhajtja felvenni a szent keresztet, hogy elértek Nagyváraddá, vala éppen László napja. Keresztvízre áll a vadfaj, Lacfi lévén keresztapja, összegyűl a tengernéző, hinni a csodába. Helyet egy elaggott sírba hajlott ősztatárnak nyelve hirdet. Nem a székely, nem is Lacfi, kit Isten soká megtartson, hanem az a László, László, az győzött le minket harcon. A hívásra ő jelent meg, vállal magas mindeneknél, sem az előtt, sem azóta nem láttuk azt a seregnél, mert nem volt az földi ember, egy azokból, kik most élnek, feje fölött szűz alakja látszott ékesnő személynek. Koronája napsugárból, oly tündöklő, oly világos! Mondd a nép, a Szent László és a szűz a boldogságos. S az öreg tatár beszédét, noha kétség nincs felőle, bizonyítá a templomnak egy nem szava játszó őre, hogy 3 nap a sírboltban Lászlót hiába kereste. 4. napra átizzadva találtatott boldog teste.